Sziasztok! Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Kulcspatika Home Fitness oldaláról jelentkezünk, ahol már ezidáig is több mint 100 gyakorlatsorral találkozhattok. Én Nagy Amarilla vagyok, gyógytornász fitness edző, és a kis csapatom így gyönyörűen törökülésben vár benneteket arra, hogy velünk tartsatok a következő 30 percben, amely gyakorlatsorok a comb, a csípő, a farizom, illetve hátul a tért, hajlító izomcsoport nyújtásáról fog szólni, mert ez nagyon fontos. Amit még tudnotok kell, törölközőre lesz szükség, illetve polifóm, de ha otthon kényelmes szőnyeged van, az is jó lesz. És a gyakorlatok a talajon lesznek, tehát én is mindjárt leülök, de előtte teszek a zenére egy kis hangerőt, hogy egy kis háttérmuzsika legyen nekünk. Hogy így végignézek a kis csapaton, mert már tükörbe látom őket, már alig várják, hogy elkezdhessék a farizmok erősítését. Én itt a háttérből gyorsan teszek a kellemes deep house-unkra egy kis hangerőt. No, de első körben nagyon fontos, hogy bemelegítsünk, hiszen nincs torna, hideg izmokkal. Kényelmesen oldalt fekvésbe elhelyezkedünk, sőnyele le, alkar támasztva, és megemeled a fölül lévő lábat, behúzod hashoz és sarokkal tolod ki. Tehát spicc és sarok, spicc és sarok. Behúzod hashoz és sarokkal tolsz rá. Ezzel a gyakorlattal 3 izületet már is mozgatunk, boka, tér és csípő. Behúz hashoz, sarokkal tolod ki. Egy kellemes hullámzó mozgással dolgoztatjuk az egyik oldali végtagunkat. Még 4-et, 3-at, 2-t, még egy utolsó, oké. Mind a két lábat felhúzod, összezár a két talpér, nyit a csípő és közelít. Jó, ezek egy ilyen dinamikus, bemelegítő mozdulatok. Nyitod és zárod. Elől a támasz, a törzs marad a talajon. Kár, hogy nem látnak, most mennetek el. Nyit és zár. Nyit és zár. Nyit és zár. Még 4-et. 3-at. 2-t. És az utolsó. Oké. Megfogod a fölül lévő lábfejet, hátrahúzod a sarkad a farizomhoz, majd elől, és a homloktér közelít gömbölyítesz rá. Megint. Hátrahúzod a sarkad a farizomhoz, szépen meggyújtjuk a csípőhorba, szomfeszítőt, majd gömbölyít a gerinc. Még egyet, megfogod a lábfejet, hátrahúzod, majd vissza, és gömbölyítesz rá. Oké, átgörbölünk másik oldalra, és ugyanezt megcsináljuk, bemelegítés gyanánt. Alkartámasz. Húzod fel, és sarokkal tolod. Spicc és sarok. Spicc és sarok. Behúzod, és tolod ki. Azért elől támaszkodunk, hogy még koncentráltabban a csípőre tudjunk figyelni. Behúz hashoz, sarokkal kitol. Kedves otthoniaknak mondjuk, hogy nekünk már ma ez a 3. tornánk, úgyhogy rengeteg jó kis gyakorlatsort adtuk már le nektek. Vissza lehet lapozni, bátran keressétek meg, van benne minden finomság, törzsizmok erősítése, és a többi, és a többi. Na még egyet behúzzuk, sarokkal kinyújtjuk, és zárod mind a két lábat. Talpélek együtt vannak, csípőből nyitunk és zárunk.
Nyit és zár. Nyit, ugye ez még tehermentesítéssel történik, de szépen nyitjuk a csípőizületet, és visszazárjuk. 4-et, 3-at, 2-t, még egy utolsó. Oké, megfogod a felülévő lábat, hátra húzod a sarkad a farizomhoz, majd megfogod a térdet és gömbölyítesz rá. Megint hátra húzod a sarkad farizomhoz, és előre gömbölyítünk. Még egy utolsó, hátra húzod, szépen nyúlik a comb előső része, és gömbölyítesz rá, távolodnak a csigolyák. Jó. Told fel magad ülőhelyzetbe. Azt hittétek, megszűnt mi? Na, majd lesz az is. Jövök egy picit hátrébb, jó? Hogy benne legyek a képbe. Átkusod az egyik lábad, másikat kinyújtod, egy ilyen picit résút fordulok. Jó? Feszíts vissza a lábfejet, és kihúzod magad egyenesen a hát. Évi, minden rendben? Jó. Váll nincs felhúzva, engedd le, és megemeled a nyújtott lábad a talajról. Nehéz a lábunk, mi? Na gyere! 1, tart, 2, tart, 3, tart, 4, tart, 5, tart, 6, tart, 7, tart. Így látom mindenki. A gyakorlatnál az a nehezebb, ha megtartod talaj fölött, az a könnyebb, ha visszaengeded. Na, melyiket választjuk? Bocsi, megtalálta a könnyebb opciót. Oké, figyelj, megemel, kifelé forgat, vissza és le. Emel, kiforgat, vissza és le. Tehát a lábfejedre egy ilyen kifelé forgatás végez. Szeretném jelezni, hogy remeg a lábad. Te is érzed? Emel, kifelé csavarsz, vissza, le. Még egy. Emel, forgat, és vissza, le. Ugyanezt befelé forgatással, jó? Egyenes törzs. Emel, forgat, vissza, le. A forgatás csípőből történjen. Ugye ez picit nehezebb, de nagyon jó kis gyakorlat a csípőizületünkre. Emel, forgat, vissza, le. Azt hiszem, baj van. Még egy utolsó, gyerünk, emeld ki azt a lábat, forgass be, vissza és lazít. Jó. Azt kell mondanom, hogy lábcsere. Cseréld meg, másik láb. Szépen kihúzod magad, egyenes hát, nem feszítünk, nem bölcsölünk rá. Feszíts vissza a lábfejet, mert azáltal a 4 fejű combizom már egyből aktivizálva van. Gyönyörű egyenes hátcsajok. Emel, tart. Emel, tart. Emel, tart. Emel, tart. Hasunkat is behúzzuk. Szép, gyönyörű, hosszú hattyúnyakkal ülünk. Emel, tart. Emel, tart. Emel, tart. Gyerünk még 4-et, még ez nem fájhat. 3, 2, jó, és jön a 4 ütem. Emel, kifelé forgat, beforgat, vissza. Emel, csavasz csípőből, és süllyeszd le. Emel, forgat, vissza, le. Nem merek oda menni és megnézni, hogy kinek remeg a lába. Emel, forgat, vissza, süllyeszt. Emel, forgat, vissza, süllyeszt. Befelé forgatunk. Jó? Egyenes
farizom. Emel, csípőcsavar vissza, süllyesz. Emel, húzatsz befelé vissza, süllyesz. Bizony, bizony, bizony. Tudom, mit érzel, Ági. Forgat, vissza, süllyesz. Emel, csavar, vissza, süllyesz. Emel, csavar, vissza, süllyesz. Még kettő. Még egy utolsó. Jó, lazíts ki. Szép volt. Nyújts ki mind a két lábad, és csípőből végez néhány csavaró lazítást. Szóval a comb előső része dolgozott, a feszítőizom. Gyere, mindenképp nyújtsuk meg, feküdj hasra kérlek, és fogd meg az egyik lábfejet, és húzz hátra a farizomhoz. Nyugodtan tedd le a fejet. Jó, engedd vissza, cseréld meg másik oldal. Jó, a nyújtást megtartjuk, és a rugózást elkerüljük ilyenkor. Nagyon jó. Ha már ebben a pozícióban vagyunk, akkor szépen feltöljük magunkat, tenyértér támasztva, és hogy meglegyen az egyensúly, először a comb előső részét dolgoztatunk, most pedig a hátulsó szakaszát. Jó, tenyér támasztva vagy, és hátra nyújtod az egyik lábad. Mindegy, melyik lesz, mert mind a kettő fog dolgozni. Elférsz a faltól. Jó, megemeled a lábad, lefelé néz a lábfej. A gyakorlatnál nagyon fontos, hogy ne nőj ki oldalra, és ne is hintázzon a derekad. Jó? És még egy dolog, nem essünk bele a vállóba. Szépen tartjuk a felső testet. Jó? Nyújts ki a térdet. Nyújts ki a térdet. És emel. 1, tart. 2, tart. 3, tart. 4, tart. Igen, jól érzed, a farizom is dolgozik. Ugye hátul szép kerekfarizom. De most mi arra fókuszálunk, hogy hátul a térhajlító izomcsoport is legyen aktivizálva. Ezért kell kinyújtani a térdet. Lefelé néz a lábfej. Nem lendületből emel, szépen lassan izomból. Emel, süllyesz. Emel, süllyesz. Még 4. 3, 2, 1. Figyelj, megtartod a lábat. Oldalra kiviszed, középre szállsz, emel, süllyesz. Oldal, közép, emel, süllyesz. Oldal, közép, emel, süllyesz. Harmadik, közép, emel, süllyesz. Negyedik, közép, emel, süllyesz. 5, közép, emel, süllyesz. 6, közép, emel, süllyesz. 7, közép, emel, süllyesz. Utolsó, közép, emel, süllyesz. Engedd le. Kiülünk arra az oldalra, amelyik lábat emeltük, és kicsit megnyújtjuk a farizmot is. Alsó háti szakasz. Jó, gyere vissza, és engedd el a támaszt, a csuklóizületet is forgasd át, lazíts ki. Jó, jön a másik oldal, ugyanez lesz a gyakorlat, hiszen két lábunk van. Fontos anatómiai egyeztetés volt. Gyere vissza! Jó, válva, nem essünk bele, szépen tartjuk a felső testet, hasfeszít, hátra nyújtod a másik lábat, megemeled, lábfej lefeszít, talaj felé néz. Várjuk egy picit, felveszünk a kiinduló pozíciót, a lányok látják magukat a tükörbe is, hogy ellenőriz nyugodtan a tartásot. Na, kiemel, emel, tart, emel, tart. Ha már van zenék, akkor
fontos. Tartod a középső hátli szakaszt, tartod a derékrészt. Koncentráltan, jó? Ha lendülettel dolgozol, sokkal kevésbé hatékony a gyakorlat. Emel, tart, emel, tart, emel, tart, emel, tart. Figyelj! Kiviszed a nyújtott lábat, oldalsík, közép, és ott kiemelsz. Oldal, közép, emel, tart. Oldal, közép, emel, tart. Figyelj arra, hogy a könnyűvízület ne legyen kifeszítve. Emel, tart. Oldal, közép, emel, tart. Medence nem villan el, azaz. Oldal, közép, emel, tart. Nyújtsuk ki a térdünket. Jó, hiszen a térdhajlító a térdizület alatt a padnak. Oldal, közép, emel, tart. Van még csajok? Nincsen. Jó! Akkor leengeded. És kiülsz oldalra. A korrigálással kicsit elkalandoztam, még jól pít vagytok. Jól számoltam. Tényleg? De jó! Jó! Oldalfekvés. Visszajövünk ebbe a kényelmes fekvő pozícióba. Megtámasztod a fejet, és visszatérünk az oldalsó kisközépső farizomhoz, a csípőizülethez. Nagyon szeretjük ezt a gyakorlatot. Mind a két lábad magad elé helyezed. Jó, ha lenézel magadra, akkor a törzs és a combizom derékszöget zár be. Ez eddig jó. Megemeljük a felülévő lábukat, picit hátrébb csúszok, hogy tutira benne legyen. De ha én nem vagyok, nem baj, nézzétek őket. Lábszár párhuzamos a talajjal, jó? Ez is fontos. Még egy dolog, nem emeled ki teljesen, maradok középső mozgáspályán. Feszítsd vissza a lábfejed elől a támaszt. És ha minden megvan, akkor egy piciket elkezdesz itt dolgozni. Csak kis apró pici kiemelések, nem is fönt a magasba, nem is lent a talajon, csak itt a középső mozgáspályán. Ez a legtökéletesebb zóna, amely erősíti itt ezt az oldalsó szakaszt. Szerintem hamarosan fogod érezni, miről beszélek. De ha még mindig nem érzed, akkor beleteszek még egy csavart, és akkor tutira meg lesz. Figyelj, marad alá, beforgat tér-tér irányába. Majd beforgat sarok-sarok irányába, anélkül, hogy megmozdulna a medence. Figyelj, tér, sarok. Tér irány, sarok. Nyugodtan, ha ide teszed a kezed, fogod is érezni, hogy mennyire tutira jól dolgozik ez a nagyon fontos testrész. Főleg nekünk nőknek, ugye, a csípő, kopás, csontritkulás miatt nagyon fontos, hogy erős legyen ez a tartórész. Meg vagyunk? Térd a térdhez, sarok a sarokhoz. Forgat, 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 forgat. Na még gyere, négyet, sarok irány, térd irány, sarok irány, térd a térdhez, sarok a sarokhoz, és hozz vissza a kiinduló helyzetbe. Na most már érezzük, miről beszélek? Azaz. Jó, és hogy még jobb legyen a történet. Behúzott hashoz, kinyújtott ősvonalába, itt egy emelés, és vissza. Na gyerünk 8-szor. 1, nyújt, emel, tart. 2, nyújt, emel,
Gyere, fogom a lábad. Szépen nyújtjuk ezt az oldalsó farizmot. Ugye nem csak esztétikai izom, hanem nagyon fontos medence stabilizáló rész. Jön a másik oldal, gyere föl! Frissen, üdén, fiatalosan, csajok. Másik oldalra gördülünk. Szépen beállítjuk megint a megfelelő pozíciót, a törzs és a comb derékszöget zárve, itt a forgáspálya és megemelem. Térdizületben is derékszög, csípőizületben is derékszög. Ha ez minden megvan, elől a támasz, nem húzzuk fel a vállat, visszateszített lábfej, pici emelés. Jó, középső mozgáspálya. Ugye, ahogy látjátok, jelen pillanatban a teljes alsó testrész dolgozik, csípő, ugye előszöregben a térd is dolgozott, de ha lapoztuk a Home Fitness oldalán, rengeteg másfajta gyakorlatsor is megtalálható. Pici-pici még, fönn, nem az a lényeg, hogy minél magasabbra emeled, nem lendület, koncentrált izommunka. Biciklés, fönn, és megtartod. Térd a térd irányába, ilyenkor beforgatunk csípőizületbe, majd sarok a sarok irányába, ilyenkor pedig kiforgatunk. A törzs nem mozdul bele. Térd, sarok irány. Térd, sarok irány. Forgass. Arra törekedj, hogy teljes mozgáspályán dolgozzon, azaz izületi szakasz. Sarok irány. Térd a térdhez. Sarok a sarokhoz. Térd a térdhez. Sarok irány. Forgat, nem hintázunk bele, meg sem mozdul a törzs, csak egyetlen egy rész van, egyetlen egy terület, ahol izommunka van, ez pedig itt a külső falizomrész. Térd a térdhez, sarok a sarokhoz, térd a térdhez, sarok a sarokhoz, és kiinduló helyzet, behúz hashoz, nyújtod, emel, és tart. Húzod, nyújtod, emel, és tart. Húzod, nyújtod, emel, és tart. Húzod, nyújtod, emel, és tart. Ne siess, szép lassan, emel, és tart. Ugye senkinek nem fáj, de mindenkinek kellemes a gyakorlat. Jól van. Így tudnak beszélni a lányok. Húzod, nyújtod, emel, és a gyerek egy utolsó. Húzod, nyújtod, emel, és le. Oké. Húzd fel a térdet, forgass ki hátra törzsel, nyújtsuk le. Szép. Gördülj a hátadra, és most lesz szükség a törölközőre, hogy megtérnél a használd elő. És egy nagyon fontos nyújtás következik. Ha hiszed, ha nem, hátul ezek a feszes izmok hatással vannak a derekunkra, és ha elkezd merevedni ez az izom, fájhat a derekunk. Jó, mind a két lábat felhúzott talpra, és az egyik lábat felnyújtva, nyugodtan cipő nélkül is dolgozhatok.
feszít. Jó, és megtartod. Billents magad felé a lábfejet, ebben még jobban segít a törölköző. Jó. Ha valakinek nagyon merev, nagyon feszes a bizonyszata, marad felhúzva a másik láb. Ha velem tartasz, óvatosan kicsúsztatod. Érezhető, hogy jobban nyúlik hátulra, nem szkrék izomcsoport. Vársz egy picit, amíg oldódik az izom. Jó, és mivel ugye van törölköző, tudunk játszani a nyújtással. Lazítasz egyet, és óvatosan húzod magad felé, visszafeszít a lábfej. Engeded vissza, lazul, nem is feszül annyira a derék, majd húzod még közelebb magad felé, és pillants le a lábfejre. Ó, itt a vád is szépen nyúlik már. Na, még egyet. Visszaengeded, lazul, és húzod magad felé, visszafeszített lábfej, pillants magad felé, tartod, 8, 7, 6, 5, felnézek, hogy minden rendben-e. Nagyon élvezik a lányok, nagyon jó. Oké, engedd vissza. Vedd a törölközőt, marad a láb, háti kulcsoldál, végezz néhány lábfejkörzést, másik irányba is. És ez a pozíció nagyon jó vénás tornára is. Kicsit a keringést frissítjük, spicc-pika, spicc-pika. Még gyere, billenjen az a lábfej, lefeszít, visszafeszít. Lehet látni, hogy szépen dolgozik a lábszárizom is. Jó, engedd le, vidd a lábad, lazíts ki. Jön a másik oldal, tartalmazod mind a két lábat, felnézed a törölközőt. Jó, ugye megbeszéltük, hogy választhatod az alternatívát, vagy marad így a láb, vagy megkicsúsztatsz, de most végezz néhány hajlítást és nyújtást. Érezd meg, hogy milyen, amikor kinyúlik a tér. Feszít a lábfej vissza. Jó, és megtartjuk fönt. Oké? És ha velem tartasz, kicsúsztatod a másik lábat a falra, jól? Oké, tartod. Engedd lazábbra. Pihen egy picit a derék, és húzod magad felé. Jó, nem rugóztatjuk folyamatosan nyújtásunk, koncentrálunk az izom lazítására. Engedd vissza, és húzod magad felé, feszítsd a lábfejedet magad felé. És visszaengeded, húzod magad felé, lábfejnél nem feszít. Szuper! És gyere még egy utolsó, lazít, és húzod magad felé, tartod, billented a lábfejed. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, és engedd vissza, vedd a törölközőt, lábfejkörzés, másik irányba is, igyekezz teljes mozgástartományban mozgatni. Közép, spicc és pika, mehet, frissítsd a lábfejedet, lábszárizmokat. Akár egy hosszas ülés után, vagy akár egy repülő után, ezek a mozdulatok nagyon hasznosak. Mondjuk, ha megérkeztél a havai hoteli szobába. Állj meg Mallorcára.
forgasd át. Jó, oldalt fekszel, visszahozlak egyenesbe, told fel magad, törökülés, kapaszkodj a két térdedbe, gömbölyít a hát, és elől a mellkas, gömbölyít. Ugye gyakorlatok közben mindig megnyújtottuk az izmokat, de azért kicsit átmozgatjuk a gerincet. Oké, nagy levegő, és kifújjad, beszélj mélyen.